Bálint Ágnes, Mazsola. Valaki fürdene. Mazsola ítéletnapig is eltanyázott volna a kályhajukban, mert ott mindig volt egy kis meleg hamu, Manócska azonban nem tartotta ezt megfelelő hálóhelynek. Ő maga jól megtömött, dondi szalmazsákon aludt, ami nappal a saját gyártmányú kecskeszőr takaróval borított le. Neked is lesz jó kis ágyad, ne félj, mondta Mazsolának. Ha eláll az eső, hozunk szalmát a kazlakból. Úgy is történt. A nagy Petrence szalmából jó puha ágyacska lett Mazsolának. Mazsola mindjárt bele akart hemperedni úgy, ahogy volt, sáros csülköcskével, hamus óracskával. Ohó, nem addig ám, szólt rá Manócska. Előbb megfürdetlek. Mazsola megijedt. Nem szoktam én fürdeni, Manócska vállatmomva mondta. Márpedig nekem nem kell piszkos malac. Mazsola eltűnt a kályhajukban. Egyetlen porcikája sem kívánta a vizet. Rég elmúlt a nyár, amikor jól esett útszéli tócságban hempergőzni, pedig Manócska csak jelentette. Lehet fürdeni. Nem fürdöm, röfögött Mazsola. Inkább elmegyek és keresek magamnak egy disznóholat, ahol nem kell fürdeni, hanem csak belefúrom magamat a szalmába és kész. Jó, menj, hagyta rá Manócska. Mazsola nem akart inni a fülének. Egy darabig várt, hát ha tartóztatják. Azután, mikor belátta, hogy erre hiába vár, kisomfordált az ajtón. Odakint hideg volt és szurok sötét. Amerre csak a szem ellátott, sehol egy icurka-picurka fény. Bezzeg a tökházban szép, világos volt. Az ablakon át lehetett látni, ahogy Manócska árnyéka ide-oda lebben a falon. Mazsola felágaskodott, és orrát az ablaküveghez nyomta. Szerette volna, ha így látja őt, amint a kinti hidegből vágyakozva les be a meleg szobába. Manócska azonban a tüzet piszkálta, és még véletlenül sem fordult volna az ablak felé. Akkor Mazsola köhögött. Nem volt ez igazi köhögés, csak műköhögés, hogy Manócska megijedjen, és azt gondolja magában. Még utóbb megfázik ez a szerencsétlen kismalac, és tüdőgyulladást kap itt nekem. Sajnos nem lehetett tudni, hogy Manócska mit gondol magában, mit nem. Az azonban kihallatszott, hogy vígan fütyörész. Mazsola hangulata percről percre romlott. Már egészen közel állt a síráshoz. Lekuporodott a faltövében, és nagyon szerette volna, ha nem mondja azt a dolgot a disznóollal kapcsolatban. Egyszerre csak nyílt az ajtó, és Manócska sétált ki saját készítésű cirokseprűjével. Jé! Kiáltott csodálkozva, amikor észrevette Mazsolát. Hát te még itt vagy? Itt, rebegte Mazsola. Azután várta a következő kérdést, hogy nem fázik-e, nem akar bemenni vagy ehhez hasonlót. Manócska azonban nem kérdezett semmit, hanem nekiállt, hogy elsöpörje az ajtó előtt összegyűlt esővizet. Szinte jól esik a hideg levegő, mondta seprés közben. Odabent már olyan meleg van, alig lehet kibírni. Én kibírnám, gondolta Mazsola, és közelebb húzódott a nyitott ajtóhoz, amelyen keresztül fény és meleg áradt ki a szobából. Később megkérdezte. Manócska, nem hűl ki? A szoba? Dehogy hűl, a tűzhely ontja a meleget. De a víz sem hűl ki. A fürdővíz? Nem, az sem hűl ki, tájékoztatta Manócska Mazsolát. Ha valaki még akarna fürdeni benne, hát épp most volna a legjobb. Mazsola hallgatott, azután, mikor már a foga is vacogott a hidegtől, megszólalt. Tudok valakit, aki meg akarna fürdeni? Nem mond, csodálkozott Manócska. És hol van az a valaki? Itt a közelben? Mazsola behúzta a nyakát. Itt, egészen közel. Érdekes, mondta Manócska, miután jobbra-balra tekingetett. Nem látok itt egy lelket sem rajtad kívül. Hát nincs is, röfögte Mazsola. De hiszen most azt mondtad, hogy van itt valaki, aki szívesen megfürdene. Hát van, mondta röstelkedve Mazsola, és oda settenkedett Manócskához, hogy megint annak nadrágszárába törölje az orrát. Szerencsére Manócska már ismerte ezt a mozdulatot, és egy zsebkendővel ügyesen ki is tudta védeni. Csak nem rólad van szó? kérdezte Mazsolától orrtörlés közben. De igen.
vallotta be Mazsola. Manócska nagyon megörült. Lám, ez nagyszerű, gyerünk hamar, mielőtt még kihűlne a víz. Mazsola úgy szaladt be a szobába, mintha farkasok álltak volna a ház körül. Nagy csodálkozására a fürdővíz már a dézsában gőzölgött. Manócska, te tudtad, hogy itt ma valaki fürdeni fog? Kérdezte később, mikor már nyakig ült a jó meleg vízben. Sejtettem, válaszolta a Manó, és jól beszappanozta Mazsola feje búbját. Mazsola visított, hogy csípi a szemét a szappan. Később meg azért visított, mert nem akart kiszállni a jó meleg vízből. Még fürödjünk, sivalkodott torka szakadtából. Mára elég volt, csitította Mazsola. Különben is már annyi vizet kipancsoltál, hogy úszik a szoba. Szárazra dörgölte Mazsolát, lefektette az izegő szalmaágyikóba, azután nekilátott, hogy feltörölje a kipancsolt vizet. Máskor nem csinálok olyan nagy pancsot, Manócska, meglátod, fogadkozott Mazsola. De bizony másnap, mikor a dézsában ült, megint csak elkezdett lubickolni, fickándozni, víz alá merülni, putyborékolni, fröcskölni, és Manócskának megint jó csomó kilöttyölt vizet kellett feltörölnie. És éppen akkor állított be a varjú, aki Manócskát még a Futrinka utcából ismerte. Mi volt itt, tengeri csata? Károgta elképedve. Ó, semmi, csak Mazsola tisztálkodott, magyarázta Manócska. Tudod, varjú barátom, hogy a kismalacok szeretnek pancsolni. A tisztára mosdatott Mazsola már régen aludt, mikor a varjú és Manócska még mindig róla beszélgettek. Nagy gond a házban egy ilyen kis malac, vélte a varjú. Nem is mindenki vállalná. Manócska erre mindössze annyit mondott. Persze az egyedül lét legalább olyan gond, és így mégiscsak vígabban telik az idő.